Merülce, ugye? Jó mondom? Most egy valós, aztán jön egy-két finomabb kanyar. Jógrános után. Szendehely, Katalin puszta. Akkor én már rég megcsináltam. Ott fönt lakjál, hallod? Az a király, oda néz. Ott is, bassz meg milyen házban van. Most itt nem lenne jó egy telekanyu, ott ment egy kis, pici kis ház. Ja, mindenhol jó lenne egy telek, ha lenne pénzünk. Még van pénzetek, 3 millió. Nem tudom, hogy van 3 millió, de mindenki. Nektek, köszönöm. Ja, persze. Ez még az üzemanyag sem. Ide elbiciklizünk, Utána meg majd a leveleket fogjuk megenni. Ha nem lesz pénzem kajára. Ja. Na. Robi, én előre gondolkodom. Azt, hogy csak vicceltem olyan. Ilyenen ne vicceljünk még. Ismerlek már, nem. 50 ne? Ha. Ez a nagyon. Záka. Gyorsul, ugye? Jó autó. Látsz? Jó ez. Volt 4-es sem egy 80-nal, ne félj, 90-nel. Olyan, hogy ott mennék. De klassz, ez királyság. És milyen jó minőség. Rétságtól nem lesz jó. Nem jártál erre, Robert? Jártál kettősen, nem? Mi? Jártál erre, nem? Egyszer jöttem erre visszafele Salgóból, de nem, éjszaka nem ennyire finom az Na éjszaka. figyelj, most kell elkanyarodni, nem? Kettes út fele. 22-es út. 22-es. Mondjam a GPS-re, nem tudom. Hát nem hallom, hogy itt Dehogy, még 11 kilométert kell mennünk. Még sok van. kell 22-esig? A 22-esig, és a 22-esre rá fog vezetni. 22-es útnál, Rétságnál, Körforgalomnál figyeld azt, hogy mi az? Balasagyarmat, aztán kész. 22-es út. A hegyi utak mindig 20-assal kezdődnek. 23-as, 26-os, 24-es. 21-es Salgó-Tarjánban. Ez az 25-es Ózdon. északi, így van. Eger 23. Lényegében a kettes útról, ami leállt az Kettes útról, igen. És ami észak fele megy. Kelet-észak fele. Ez jó volt, ezt jól bírtam. Olyan gondoltak, a sportrunkon lett volna. Hát ez olyan is van benne. Hát nem csodálom, Andrék 8 hogy ezt az autójukat gondoltam most. Mégis rajta voltam. Hát de viszont az átlagod meg tök jó, mert 70-90 közötti az átlagod, akkor meg visszahozod